Na, sziasztok, üdvözöllek a legújabb videóban. Itt most ez egy ilyen rendhagyó videó lesz. Itt igazából most elindulok a kamerával, és vágatlanul megmutatok nektek mindent itt a hajón, hogy néz itt ki. Tehát igazából így végig sétálunk most az egész hajón. Ez egy jó hosszú videó lesz, úgyhogy dőljetek hátra, hozzatok valami italt, meg valami rákcsalni valót, mert ez biztos legalább 1 óra lesz, még végigírunk az egész hajón. Itt vagyunk fönt a 18-as szinten. Itt van a MSC Yacht Clubnak a bejárata, itt a hajó elejében vagyunk. Itt van a hajó térképen, látjátok, itt mindent mutat pontosan, hogy mi hol helyezkedik el a hajón. Itt vagyunk a piros pontnál, itt mutatja, itt van az MSC Yacht Clubnak az étterme, egy szinttel följebb van a bárjuk, illetve a medencéjük, itt alatta a bárjuk, és itt van az összes kabinjuk. Igazából ide nem tudunk bemenni, mert ugye nem az MSC Yacht Clubban van a kabinunk, úgyhogy itt a bejáratot tudom nektek megmutatni, meg így a kamerát oda tudom nektek vinni. Ott van legalább az étterme, egy gyönyörű szép panoráma kilátással, úgyhogy megyünk is erre kifelé. Itt jobbra-balra nyilván a kabinok vannak nekik. És itt a 18-as szintnek a deckjére érünk ki. Itt jobbra fölfele lehet fölmenni a Yacht Clubnak a medencéjéhez, már akinek oda ugye hozzáférése van. És itt pedig ez a üvegkonstrukció, ez a fedett medencének a teteje. Ezt, ahogy látjátok, ilyen elhúzható, tehát amikor jó idő van, ezt elhúzzák, ezt valószínűleg ma is el fogják húzni, tegnap is elhúzták, és ide is megyünk le mindjárt, meglátjátok, hogy néz ki belül. Itt most ugye Norvégiában vagyunk, tehát nem túl jó az idő, ezért itt még a napágyak egyelőre nincsenek kipakolva, meg nem fog annyi ember a decken lenni, hogy megérje kipakolni az összes napágyat, úgyhogy itt ezek össze vannak rakva. De látjátok, hogyha elbírjátok képzelni, mikor itt mondjuk földközi tenger megy, ahogy a földközi tengeren megy a hajó, akkor még itt is mindenhol napágyak vannak, mindenhova oda lehet feküdni. Remélem jól működik a mikrofon, ezt mindjárt megnézem. Na, jól van, működik a mikrofon is. És itt egy lépcső vezet le. Itt ugye ez most már a 16-os szint, ugye nem a 17-es, mert az olaszoknál az egy szerencsétlen szám, és nincsen 17-es deck, úgyhogy most a 16-os szinten vagyunk. Itt is a napozóágyak össze vannak rakva, itt pedig ugye egy ilyen hatalmas szabad tér, igazából ilyen tánc térnek, illetve mindenféle programokat szoktak itt csinálni. Tegnap itt ilyen gumibotokkal lehetett egymást szétverni, igazából, mint a Nintendo Wii-ben annak idején. Lehet páran közületek ismeritek még. Nintendo Wii volt egy ilyen játék, ahol igazából ilyen kardokkal kellett a másikat megverni. Itt igazából ez most ilyen élőben lehetett elvégezni. Úgyhogy ment az ökörködés tegnap, itt látjátok, itt van a nagy medencéje a hajónak, ugye ez a fő medencéje, látjátok, egy hosszú, ez igazából a 25 méteres, csak nem lehet hosszakat úszni, vagy nem lehet 25 métert ide-oda úszni, mert ott középen ott van egy lépcső, ahol ugye be lehet menni a medencébe. Viszont maga a medence az eléggé mély, a legmélyebb pontja 190 centi, de ott nyilván a lépcsőnél ott csak olyan derékig érő, úgyhogy lehet benne kellemesen állni. Itt ezek a barna kockák, ezek igazából ágyak, ez amikor jó az idő, meg nem esik az eső, akkor erre ilyen vastag matracokat raknak ki, és hogyha szerencséd van, akkor reggel el tudsz foglalni egy ilyen matracot, vagy egy ilyen ágyat, és akkor van egy ilyen nagyon jó helyed a medence mellett egyből. Itt most ez le van zárva, ez a szakasz, úgyhogy át kell mennünk a túloldalra. Itt most éppen tankolják a hajót, mindjárt meglátjuk, hogy ezt meg lehet-e figyelni. Igen, itt van a hajó mellett egyből a tankerhajó, és itt tankolják bele az LNG-t, a folyékony földgázt, mert ugye ez a hajó ez folyékony földgázzal üzemel, nem pedig nyersolajjal, meg nem dízellel, úgyhogy ez egy jóval környezetbarátabb verziója a hajózásnak. Ez valójában azt jelenti, hogy egy jó 20%-kal alacsonyabb a CO2 kibocsátása ennek a hajónak, mint hogyha
kőolajjal menne, illetve a kén és nitrogén oxidoknak a kibocsátása pedig 98-99%-ban van csökkentve. Itt be is értünk ide a belső medencéhez. Itt is van egy jacuzzi, ott a túloldalon még egy. Itt is van benne egy medence, ez olyan 10 méter hosszú lehet kb. És ott a túloldalt, ott is van egy jacuzzi, ez is fedett az ilyen panoráma kilátással, illetve ezen az oldalon is itt van egy jacuzzi. Tehát itt bent a fedett medencénél, tehát amikor rossz idő van, mint például ezen az úton is volt, ugye Norvégiában hideg volt, kint 5 fok volt, meg 3 fok, itt bent viszont kellemes ilyen 20-21-22 fok volt, és lehetett itt jacuzzizni kilátással. Itt is bent nyilván az ágyak, amikre le lehet feküdni, mindenféle ülőalkalmatosságok, és még mindig a 16-os szinten vagyunk. Itt nyilván mellékhelyiségek, rokkant, illetve sima mellékhelyiségek is vannak. Itt van a liftház, illetve a lift aula, az egyik a sokból. Itt is még az MSC Yacht Clubot látjátok, a 16-os szint. Vannak a női mellékhelyiségek, és itt megyünk is át. Itt viszont itt is ilyen problémába ütközünk, mert itt meg valamit éppen szerelnek. Úgyhogy itt most jön egy gyors vágás, és itt megkerüljük ezt. Most átjöttem ide a túloldalra, hogy itt meg tudjuk kerülni. Itt lent is látjátok még több ülőalkalmatosság. Igazából ilyen kanapék, meg ilyen lounge ülőhelyek. Van jacuzzi, amit fölülről mutattam nektek. Látjátok, jó nagy, tehát egy 10 ember elfér benne bőven. 12, bocsánat, az van ráírva hivatalosan, de még több el fog férni. Itt most lehet, hogy valamit be kell vágnom, valami zenét, mert itt mellettem megy hangosan. Most bekapcsoltam a hangszűrést, remélem, hogy valamennyire kiszűri itt a zenét körülöttem. Itt is jacuzzi, és itt meg egy hatalmas bár, ahol itt ennél a bárnál például ilyen frissen préselt gyümölcsleveket, frissen préselt gyümölcsleveket csinálnak, illetve nyilván teljesen felszerelt bár, és mindenféle koktélokat és hűsítő italokat lehet rendelni. Na és akkor itt visszaföl is megyünk a 16-os szintre. Itt további napozóágyak, csocsó, pingpongasszal. Na, ez az ajtó meg le van zárva, jó? Hát akkor így jártunk, akkor lemegyünk újra. Látjátok, nem egy egyszerű mutatvány. Ugye folyamatosan ugye a hajót karban tartják, üzemeltetik, tankolják, tehát itt van, amikor bizonyos részek el vannak zárva, de most itt a 15-ös szintre lejöttünk, ide a nagy medencéhez. Látjátok, itt is most gyönyörű szép idő van, most éppen Kiel kikötőjébe vagyunk. 7 ágra süt a nap. És itt lent rengeteg asztal van. És ezek ugye napközben, mikor jó az idő, akkor itt ezek mind meg is telnek. Így ezen az oldalon itt látjátok, ez a dohányzó rész. Itt van igazából 2 méterenként kirakva egy hamutálca, a túloldalt pedig a nem dohányzó rész van. Vannak mindenhol zuhanyzók. Pedig a medence. Egyébként a medencék sósvízűek,
Tehát ugye a tengervízt tisztítják meg, és utána pedig klórozzák. És a hajón egyébként az összes víz, amit használnak, ivóvíz, zuhanyzóhoz, mindenhez, az mind tengervízből előállított ivóvíz, tehát ezeket utána sótalanítják, megtisztítják, és ivóvíz minőségű vizet állítanak előle belőle itt a hajón. Tehát a hajónak egy külön víztisztító rendszere van, ami a tengervizet alakítja át ivóvízzé. Tehát ivóvíz minősége van, ahogy mondtam, tehát nyugodtan meg lehet inni. Annyi, hogy egy kicsit klóros íze van, tehát nem kifejezetten finom a víz, viszont minden probléma nélkül lehet inni, nem lesz tőle semmi bajotok. Itt van igazából a benti bár, amit az előbb láttatok. Ez a benti bárnak ez a külső része, ami a medencét kívülről látja el. És akkor itt megyünk most előre. Itt ez a nem dohányzó rész. Látjátok, nyilván itt most kevesebben ülnek. Kiel kikötője nem egy kifejezetten szép kikötő, tehát nyilván itt a város szélén van valahol, úgyhogy nem a legszebb kikötő. Vaning. Viszont nyilván itt egyszerű kikötni, illetve a német utasoknak ez egy nagyon praktikus megoldás, illetve ugye Kiel, illetve Hamburg, illetve Warnemünde városaiból lehet MSC-nek a útjaira felszállni. Megmutatom akkor itt egyből ezt is. Itt ez az Atmosphere Bar South nevezetű bár rész. Ugye ott a túloldal volt a North, tehát ugye az északi, ez meg ugye mondjuk úgymond a déli. Déli bár, itt most nincsen semmi kipakolva, de ide szokták kirakni napközben a büfének egy bizonyos kínálatát. Látjátok, ott vannak a pizza sütők, tehát itt frissen készült pizzát, hamburgereket, hotdogokat, hasábburgonyát raknak ki. Ezen az oldalon pedig itt van még egy bár, illetve itt vannak a fagyik, jégkrémek. Hello! Nagyon kedves a személyzet, ahogy látjátok, tehát mindig integetnek, mindig, hogyha elkezd az ember beszélgetni, érdeklődik irántuk, akkor tényleg, tehát így igazából nekik az a lényeg, meg az a kellemes, amikor az utasok beszélgetnek velük, mikor nem kellemetlenkednek az utasok, hanem igazából, hogy a személyzet is igazából jól tudja érezni magát, az nekik egy nagyon pozitív dolog, úgyhogy sokkal kedvesebbek hozzád, hogy te is kedves vagy. Itt van egyébként még egy lift, egy ilyen kicsi lift, ez egy ilyen panoráma lift, ami kifelé néz, üvegfallal, szép kilátással, és az úgymond csak a kabindekkeket látja el, tehát az 5-ös szintet, és utána pedig a 8-astól a 15-ös szintig, a 14-es szintig megy csak ez a lift. Na és akkor vissza is értünk a 16-os szintre, ahogy látjátok, le volt zárva mind a két oldal, úgyhogy nem tudtam ott a túloldalról, ott voltunk. Onnan jöttünk, ott próbáltunk itt eljutni, de nem sikerült. Most ugye átértünk ide. Ahol látjátok, ott van egy jacuzzi, egy hatalmas nagy, ilyen félkör alakú jacuzzi. Tegnap olyan a 20 ember ült benne kb. Köztünk is. Tehát ezek ilyen tényleg óriási jacuzzik. Itt látjátok, és itt ülnek bent az emberek. Körben a hajó széléről kilátást lehet élvezni. És itt pedig a futópálya a hajó körül, vagy igazából a hajó fele körül, itt körbe lehet futni, itt látjátok. Meg van valahol jelölve, hogy az egyik sáv az a gyalogosoknak, a másik sáv meg a futóknak. Itt szembe, mögött a fekete üvegfront mögött egy edzőterem van. Kintről nem lehet belátni, pontosabban most nem, mert erősen süt a nap, és világos van. És itt ezen a decken pedig itt, amikor meleg van, tehát mondjuk a földközi tengeren mennek ezek a hajók, akkor itt is mindenhol napozóágyak vannak kirakva. Látjátok, itt is össze vannak rakva, tehát ezek a napozóágyak, ezek mind itt
ide vannak kirakva, hogyha ha meleg van és jó az idő. Most pedig megyünk hátrafelé. Most a hajó elejében voltunk. Most megyünk hátra. Ezen az oldalon pedig most már elérkeztünk ide a sportkomplexumhoz. Itt az üvegfal mögött, mindjárt bemegyünk, és onnan megmutatom részletesen, hogy néz ki. De amit látjátok, meg látni fogjátok, rengeteg lehetőség van arra, hogy sportoljatok, hogy aktívak maradjatok, tehát aki erre hangsúlyt fektet, hogy mozogjon, testmozgásra, ez mindenkinek egyébként nagyon fontos és ajánlott, hogy minél többet mozogjunk. Sajnos mi így magyarok így összességében nagyon keveset mozgunk, ez látszik is az magyar népességnek úgymond az egészségügyi állapotán, többek között emiatt is nyilván. Tehát ezért fontos, hogy mindenki mozogjon jó sokat, sportoljon valamit, tök mindegy mit. És akkor el is értünk ide a hajó végébe, a legvégébe. Tehát itt vagyunk fönn most már mondtam, 16-os szinten, és itt ugye itt véget ért a hajó, és itt vagyunk egy ilyen amfiteátrum jellegű, ilyen lépcsőzetes megoldásban. Itt ugyanúgy napozóágyak kirakva. Itt ezen a ponton föltűnt nekem, hogy elfelejtettem fölmenni az akvaparkhoz. Nem is tudom, hogy mehetett ki a fejemből. Lehet, hogy azért, mert ugye egész héten nem használtuk, mert rossz volt az idő, de most pár képpel megpróbálom nektek bemutatni gyorsan. Tehát a hajónak van egy óriási akvaparkja, és itt látjátok itt a hajó hátulján, ahol most vagyunk éppen a hajón, onnan ugye látni is ezt az akvaparkot ott fönt. Itt van egy ilyen mászóka, pontosabban egy ilyen kötélpálya, ahol ki vagy rögzítve egy kötéllel, és ilyen különböző akadályokon tudsz körbe menni, ilyen hát elég magasan, egy olyan 3 méter magas póznán, és ugye nyilván, hogyha a hajó megy, és ugye fönn vagy a hajó legtetején, azért itt egy olyan jó, hát nem is tudom, olyan 50-60-70 méter magasságban lehetsz a tenger fölött, és gyönyörű a kilátás. Már többször is voltam ezen, nagyon nagy élmény, és tényleg nagyon hátborzongató tud lenni, mikor itt vagy fönt, és megy a hajó, és tényleg fölülről szinte csak a vizet látod, úgyhogy ez egy nagyon jó szórakozás. Látjátok, itt van egy ilyen kis vízi játszótér, ugye, a gyerekeknek, kisgyerekeknek, hogy el tudják vele tölteni az idejüket, mindenféle ilyen vízipisztoly, akkor itt látjátok itt a képen, itt van ez a nagy vödör, ami megtelik folyamatosan vízzel, és utána ugye rádömlik, tehát ugye ezek a tipikus ilyen élményfürdő jellegű attrakciók itt is megtalálhatóak. És amit látjátok, 3 óriási vízicsúszda, ezeket ugye nyilván ezt az egész akvaparkot mindenféle felár vagy bármiféle fizetés nélkül lehet használni, amikor ugye nyitva van, de ezen az úton például sokszor nyitva volt, úgyhogy lehetett használni, úgyhogy ez nem volt probléma. Még pár képet itt a csúszdákról mutatok. Itt van ez a vödör, amiről beszéltem, ugye, ami ugye megtelik vízzel, és utána rádömlik, több 100 liter víz. A vízi csúszdákat látjátok, ugye itt van ez a hagyma, vagy ez a pezsgős üvegnek is szokták nevezni, illetve két nagy vízi csúszda. Az egyik az úszógumi nélkül, a másik pedig úszógumival lehet benne menni, vagy fánknak szokták még esetleg mondani. Tehát egyik az ilyen fánkos, a másik pedig simán csak lehet rajta csúszni. Látjátok itt is az akvapark, ez mondjuk az MSC Virtuózáról egy kép, de az akvaparknak a felépítése megegyezik, mivel testvérhajók, tehát nincsen különbség, csak itt látjátok, itt a színkombinációk másak, itt ilyen zöldes, kékes.
Itt látjátok, tehát itt van ez az akadálypálya, itt ilyen magasan, és ilyen különböző köteleken, vagy lépcsőfokokon tudsz átmenni az egyik póznáról a másikra. Itt pedig ilyen daybedek, tehát ilyen napi ágyak, vagy ilyen napközbeni ágyak, ahova, hogyha szerencséd van, akkor el tudsz egy ilyet foglalni, és itt tudod élvezni úgymond a medence mellett a napot. Most éppen emberek vannak, őket nem videózzuk le, de itt van a medence mellettük, és egy ilyen kisebb medence, de megmártózni, kicsit hűsölni, arra tökéletesen alkalmas. Ez is a 160-170 cm mély, attól függ, hogy melyik pontján vagy. Itt egy valami kis szobor, itt van minden medence mellett, nyilván itt van az úszómester, amire egyébként nem lennének kötelezőek, hogy legyen úszómester, mert ami ezeket a hajókat szabályozza, az nem írja elő, hogy kötelező lenne az úszómester, viszont nyilván ez érdekük a hajótársaságnak is, hogy ne történjen semmiféle baleset, úgyhogy nyilván van úszómester. Most látjátok itt ilyen lépcsőzetes megoldásban van itt ez az egész hajónak a vége. És itt ugye, most ugye itt például nincsenek napozó ágyak, de szoktak lenni. És itt, ahogy fölérünk, ez itt most már közben pedig már újra a 18-as szint. Ez pedig a Horizon Bar. Itt is egy teljesen felszerelt bár, mindenféle koktélt, italt lehet fogyasztani. Fog meg egy pillanatra? Beveszem a pulóverem. És itt egyébként, amikor jó az idő, itt van bent a diszkó. Azt is mindjárt megmutatom, ha bent leszünk. De itt kint szokott lenni a diszkó esténként, amikor jó idő van. Tehát itt elpakolják a napozóágyakat, és ott az az egész felület igazából egy táncparket. Látjátok, ott vannak a diszkófények, és igazából itt ez a külső rész ilyen outdoor, kinti diszkóként üzemel, hogyha az idő az megfelelő. Itt van még egy jacuzzi, hogy legyen elég. Itt mellékhelyiségek. Aztán most, ahogy ígértem, megyünk is le ide a sportkomplexumhoz. Megmutatom belül, hogy néz ki ez az egész. Látjátok egyébként, hogy ha így egy ilyen hajón végig sétáltok, akkor azért egy jó pár kilométert végig tudtok gyalogolni. Ugye ez a hátsó rész pedig ez a Horizon Pool and Amphitheater névre hallgat. Nagyon szép egyébként, nagyon szeretem ezt a hátsó bár részt. Most pedig beérkezünk ide a sportkomplexumba. A Sportplexnek hívják, azt hiszem. Itt van a sportbár. Itt is frissítőket, üdítőket tud fogyasztani. Itt pedig bent látjátok egy teljes kis kézilabdapálya. Hello! Igazából egy kézilabdapálya méretű sportcsarnok van itt bent. Most látjátok, hogy egyébként föl van építve egy futszálhoz, de ott hátul ott vannak a kosárpalánkok is, tehát nyilván ezeket nap mint nap tudják változtatni, vagy naponta akár többször is, vagy éppen délelőtt mondjuk foci, délután kosárlabda, vagy pedig kézilabda. Itt van nyilván pontjelző tábla, itt kint pedig a futópálya itt körben. Tehát tényleg a sportolási lehetőségeknek a tárháza az hatalmas egy ilyen hajón. Már
Azt hittem, hogy nem fog kinyílni az ajtó. Na, tehát itt van ugye a sportpár, ugye ez most még nincsen nyitva. Meg most ma ugye vagyunk Kielben, és itt nagyon sok német utas szállt ki, úgyhogy most igazából a hajó elég üres, azért is csinálom most ezt a videót. Itt látjátok, itt meg egy ilyen arcade jellegű történet van, mindenféle ilyen videójátékkal, amit pár euró fejében tudunk játszani. Itt van valamilyen virtuális valósággal egybekötött versenyzős szimuláció. Én igazából ezeket nem próbáltam ki, de egyébként jó bulinak tűnnek. Itt pedig egy teljes hosszúságú bowling pályát láthattok. Itt ezért külön fizetni kell, viszont nem egy hatalmas összeg, azt hiszem ilyen 10 euró egy óra, és azt hiszem annyian játszatok, amennyien akartok. Úgyhogy itt bowlingozni is lehet. Egyébként foglalni érdemes, mert eléggé közkedvelt, és beszoktak, nem olyan egyszerű azért időpontot kapni. Itt pedig, ahogy látjátok, két valódi Forma 1-es szimulátort láthattok. Ugye az MSC a Forma 1-nek is a hivatalos szponzora, illetve partnereit látjátok is. És ennek megfelelően itt van egy rendes Forma 1-es szimulátor is. Ez is külön fizetős, és most tudom, nem itt nincsenek kiírva most az árak. Ja, de itt van mi, tessék. Forma 1-es szimulátor az 11 euró, akkor ez a interaktív 4D-s mozi 10 euró fejenként, a bowling egy órás menet az 45 euróba kerül, bocsánat, rosszul mondtam. Viszont nem per főre megy, hanem ugye 45 pontosabban egy órára mondjuk 45 perc. Vagy egy órára 45 euró, bocsánat. Megyünk is tovább hátrafelé. Látjátok, itt van a MSC Cruises, az Official Cruise Partner of Formula 1, tehát a Forma 1-nek a hivatalos partnere. Látjátok is biztosan az összes Forma 1-es nagy díjon mindenhol MSC logók vannak, nem véletlenül. Itt is további videójátékok, ahol nyilván a pénzt lehet költeni a gyerekeknek. Ennek nyilván megvan a stratégiai meggondoltsága, hogy miért csinálják ezeket az arcade-eket, hogy költsd a pénzt. Itt pedig a edzőterem található, az MSC Gym, Technogym gépekkel. Nézzük, hogy emberek vannak-e, de itt van egy nagy edzőterem. Nem kilózzuk le az embereket, akik éppen edzenek, de egy egészen jól felszerelt edzőterem van, viszont azt kell mondjam, hogy nem túl nagy, tehát nagyon zsúfolt tud lenni, főleg egy tengeri napon. Most 16-os szinten vagyunk, ugye, és fölmegyünk egyel följebb. Vissza a 18-asra. És itt van a Sky Lounge, az egyik szerintem legszebb bár az egész hajón, ami minden utasnak elérhető és bejöhetnek ide. Látjátok, gyönyörű kilátással ide a medencére, és itt panoráma ablakkal körbe. Igazából ilyen 270 fokban körbe a hajó körül ki lehet látni. Ez főleg, mikor itt Norvégiában mentünk most itt a fjordokon. Nyilvánvalóan gyönyörű volt, és innen volt a legjobb a kilátás, illetve még hátulról, a 7-es szintről, azt is megmutatom később, amikor ott leszünk.
Látjátok, nagyon sok ülő alkalmatosság, viszont ez a bár is nagyon közkedvelt, tehát itt is azért néha vadászni kell a helyeket. Thank you. Itt pedig a túloldalt, itt van a dohányzóterem, vagy a szivarbár, vagy aminek nevezni akarjuk. És ezt se láttam még ilyen üresen. Most nyilván a dohányosok is kint ülnek a friss levegőn, nem pedig itt bent, de Norvégiában, mikor kint ilyen 80 km/h szél fújt, legalábbis így ráérzés, egy érzésre, meg 2 fok volt este, akkor ez a terem úgymond teljesen tele volt, tehát itt is így állni kellett itt oldalt azoknak, akik dohányozni akartak. Itt egyébként lehet szivarokat, cigarillókat, illetve különböző drága alkoholokat vásárolni. Látjátok az árlistát, ezek a szivarok, illetve a cigarillók. Igazából én nem ismerem ki magam itt az árakban, meg a szivarokban sem. Aki esetleg érti ilyesmihez, vagy tudja, hogy ezek jó árak-e vagy sem, azok írjátok le légy a kommentbe. Nekem fogalmam sincs, de mondjuk nem tudom, hogy adnék-e mondjuk 5-6-7 ezer forintot mondjuk egy 100 szivarért, de lehet, hogy valamikor majd egyszer valami alkalomból. Itt oldalt egyébként a falakon láttok különböző design koncepciókat ennek a hajónak a festésére. Ugye láttátok kívülről, hogy néz ki a hajó. Ennek ez a hajó ugye LNG-vel működik, illetve mindenféle környezetvédelmi megoldás van ezen a hajón, meg egyébként több más hajón is, de ennek a hajónak kifejezetten ez a témája, és ez igazából a nyertes festés, ami végül is lett. És ugye erre lehetett pályázni, különböző designerek beadhatták az ötleteiket, és az emberek pedig megszavazhatták, és az a design lett a nyertes. Egyébként nekem ez például jobban tetszik, de nem én döntöttem. Itt pedig érkezünk is a gyerekklubhoz, ez a Doremi Land nevezetű gyerekklubja az MSC-nek. MSC-nek van egy kooperációja a Legóval is, ezért is például itt van a hajó ezzel a Legóból összerakva. A gyerekklub, vannak a gyerekek, nincsenek, jó, akkor benézünk. Tehát vannak különböző programok, nyilván különböző szakemberek vannak itt alkalmazva, akik a gyerekekkel foglalkoznak, és nekik kifejezetten ilyen végzettségük van, és itt különböző szobák, különböző termek vannak a gyerekeknek. Itt sincs benne most gyerek, ahogy látom, csak be lehet nézni. Ez a baby klub, ez a 3 év alatti gyerekeknek, látjátok ott ilyen kis nagyon pici kézmosó, nagyon ari, tehát ez a gyerekklub. Hello! És itt ugye körben különböző termek vannak, különböző szobák vannak. Ott van hátul a miniklub, a 3-tól 6 évesig, stb. Egészen a tínédzser korosztályig. Itt ez a tínédzsereknek a része, ez a Ethic Club, ami igazából este pedig egy diszkóként funkcionál, tehát igazából itt a tínédzsereknek a klubját este, ami egyébként itt a tínédzsereknek a klubja itt bent, mert ugye ez most el van kerítve. Este viszont itt kinyitják, elpakolják nyilván a játékokat, meg a különböző szórakoztató dolgokat, amik ugye a gyerekeknek ide fel vannak építve, és itt megnyílik mind a 2 oldal, jobbra-balra, mint táncparkett. Itt pedig megnyílik a bár, és különböző koktélokat lehet fogyasztani, és ahogy látjátok, ide visszakiértünk a Horizon bárhoz, amit már mutattam nektek. Úgyhogy itt a hajó hátsó részét igazából föl is fedeztük. Most itt van egy lépcső lefelé, még ez a szerencsém, meg különben egészen előre vissza kéne mennem, de szerencsére itt van egy lépcső lefelé.
ami a büfébe vezet. Úgyhogy most megmutatom nektek a büfét, most nem tudom, hogy még van-e valami kirakva. Látjátok, itt a büfének ez a hátsó terasz része, itt lehet kint a friss levegőn enni. Teljesen üres egyébként. Ezt se láttam még itt ezen az úton, hogy ennyire üres legyen a büfé. Itt kézmosó állomás nyilván, meg fürdőszoba. Itt pedig a büfé. És teljesen abszolút csend van. Most meg szerintem már az ebédhez pakoltak ki. Itt van frissen sült pizza, ahogy látjátok. Fantasztikusan finom olasz pizza van. Akkor felvágottak, frissen sült focaccia, sajtok. Friss oliva, pesto, friss mozzarella, ezt egyébként itt készítik a hajón frissen, ezt mindjárt megmutatom nektek, hogy ez hol van ez a mozzarella készítő állomás. Itt friss sajtok. Akkor itt ez a vegetáriánus részleg zöldségekkel. Ez valamilyen édes burgonyás curry szerintem. Gusztán néz ki ez is. Ez pedig valamilyen vegán húspogácsa lehet. Nem tudom, annyira nem vagyok rajongója ezeknek a dolgoknak, de nyilván akik... Hello! Thank you! Nem vagyok annyira rajongója ezeknek a vegán hús utánzatoknak, de gondolom, akik vegánok, azoknak ez egy jó dolog. Itt van az italállomás, itt van a hideg italok, itt ki vannak rakva poharak, és különböző gyümölcsleveket tud fogyasztani. Itt van jég, meg a vízgép. Hello! Hello! Nagyon jó fej a személyzet, ahogy mondtam. Van még egy italállomás, itt a forró italok, a csészék ki vannak rakva, különböző teák, ki szokott lenni rakva citrom, és itt forró vizet tudsz engedni teához, itt van hideg tej, itt van kávé, tehát igazából akinek nincsen italcsomagja, az is tud nyilván inni, nem kell szomjan halni. Ez itt a saláta állomás, saját magad össze tudod rakni a salátádat, különböző dressingekkel, látjátok. Különböző toppingok, különböző dressingek, ki vannak írva, hogy melyik micsoda, olajak, ecetek, különböző fajták, mindenféle mazsola, mandula, kruton, minden, ami szemszájnak ingere. Ez a következő állomás, ez a World Cuisine nevezetű állomás, itt igazából mindenféle ilyen egzotikus ételek, ahogy látom, ma ez indiai lesz, akkor itt ez még mindig ugyanaz, akkor itt jön a szendvics sarok, különböző szendvicseket tudsz enni, különböző krémek, tojáskrém, tonhalkrém, frissen sült zsemlék, kenyerek, isteni finom, hello! Friss perec. Frissen sültek, húsgolyók. Akkor látjátok, itt van egy kis darab hús. Egy kis húsdarabka. Nagyobb, mint a felső testem. Ez egy sütőben sült Chicago Round. Hogy ez pontosan mit akar, ez jó kérdés. Hello! A saláták, különböző tejszínes saláta, ecetes saláta, olasz saláta, mindenféle, amit el bírtok képzelni. Itt friss tészta, friss olasz paszta, minden nap különbözőféle. Frissen készítik egyébként a tésztákat is a hajón. Friss zsemle, friss ciabatta, fantasztikusan finom olasz kenyereik vannak. Itt újra egy salátállomás, tehát itt most már kezdődik újra igazából az egész. Itt pedig
bárja az étteremnek, hello! A büfének a bárja, ahol lehet italokat rendelni fizetés ellenében. Itt pedig a mozzarella állomás, ahol frissen készítik a mozzarellát. Itt pedig az édességes pult, látjátok. Na, itt a sajtorta, vagy a répatorta, amit egész héten kerestem. Na, akkor ez mindig az első napon van az útnak. Akkor ezt most már tudom. Gyerekek, ez a répatorta, lehet, hogy sokan még nem próbáltátok a répatortát egyáltalán, de isteni finom. Tényleg ez a legfinomabb süti, főleg ezen a hajón, isteni finom. Mindenképpen ajánlom. Látjátok, ez most igazából az első napja lenne a hajóútnak, ugye Németországból indul, Kielből. Mi ugye Koppenhágában szálltunk föl, ami holnap lesz, tehát mi holnap fogunk leszállni. Látjátok, itt van egy hatalmas torta, gyümölcstorta, gondolom ezt is meg fogják vágni. Amikor az utasok a legtöbb utas most új utas fölérkezik a hajóra, és itt most igazából a büfének a bejáratához érkeztünk vissza. Itt vannak a kézmosó állomások, ahol nyilván kezet mosni nem árt, mert ugye mindenki összefogdos mindent, nem árt, hogyha mindenki előtte mondjuk kezet mos. Itt ugyanúgy mellékhelyiségek, és itt ki fogunk érni újra a medencéhez, amit már ugye az előbb mutattam nektek. És újra itt vagyunk a medencénél, ahogy látjátok. Úgyhogy itt fölül végül is meg is mutattam nektek mindent, legalábbis nekem úgy rémlik, hogy ez lett volna minden, amit látni kellett. Most pedig lemegyünk az 5-ös szintre a lifttel. Na, itt is vagyunk az 5-ös szinten. Itt egyből ezzel a panoráma lifttel lejöttünk. És itt ide érkezünk az átriumba egyből, meg a recepcióhoz. Egyébként itt még az 5-ös szinten itt még van pár kabin. Ezek belső, illetve ablakos kabinok. Nyilván itt ezek ezek az ablakos kabinok, amik pedig befelé vannak, azok pedig a belső kabinok. Egyébként itt ezek a kabinok egész jók, mert nagyon közel vagy reggel egy bárhoz, ami reggel azonnal kinyit, tehát itt egyből tudsz egy kávét inni, nem kell messzire menni, illetve itt van a recepció is, hogyha bármi probléma van, akkor egyből itt vagy helyben, és nagyon lent vagy a hajó mélyén, ami azt jelenti, hogy aki tengeri beteg, annak tanácsos például egy ilyen kabint foglalni, ami egyre lent van, mert minél lejjebb vagy, annál kevesebb a mozgás, és ezek a kabinok ráadásul még a hajó közepén is vannak, legalábbis itt sok hajó van itt a hajó közepén, és ezért nem leszel annyira tengeri beteg, hogyha valakinek esetleg ettől tartana. Itt a recepció, ahogy látjátok, itt pedig végül is egész nap élő zene megy. Itt van egy nagy bár. Nagyon kedvesek a dolgozók itt is nyilvánvalóan. És itt is, hello! És mindenhol friss eszpresszót kapsz. Nyilván minden bárnál ott van az eszpresszó gép, az olasz eszpresszó gép, és lavazza kávét szolgálnak föl. Itt egyébként ezeknél az állomásoknál lehet a hajókabinnak a kártyáját összekötni a hitelkártyával, amivel ugye minden hajón történő fogyasztást végezhetsz. Ugye mindent a kártyára fognak terhelni, amit itt a hajón fogyasztasz, amiért ugye pénzt adsz ki. Most pedig itt érkezünk az egyik étteremnek a bejáratához. Na most itt sok ember áll, úgyhogy most nem megyünk át, de ott van hátul az egyik étterem, ahol mi vacsorázunk például, tehát az a mi éttermünk. És itt igazából a 5-ös szint ennyi is lett volna,
És itt most itt vagyunk ugye már az átriumban, ugye az a 6-os, illetve ott fönt a 7-es szint, tehát látjátok, nagyon impozáns. Itt pedig egy Swarovski kristályokkal kirakott lépcső, elég olcsó. Azt hiszem egy lépcsőfok ilyen, azt mondták, hogy 4000 euróba kerül, úgyhogy, és itt van belőle 1, 2, 3, 4 ilyen lépcső van. Látjátok, itt ez a hatalmas, impozáns átrium, mindenhol rengeteg króm, rengeteg tükörfelület van, és itt egyből a hajónak a jobb oldalán itt van ez a új koncepciója, amit ezen a hajón mutattak be először. Itt korábban egy egyszerű bár volt, ami nekem személy szerint jobban tetszett, mert itt igazából egy elég nagy felületet most beáldoztak erre ez a Helios Winemaker borbár, ahol mindenféle bort tudtok kipróbálni. Itt érintőképernyős asztalokkal, itt egy ilyen masterclass, amit lefoglalhatok, ahol különböző borokat végigkóstoltatnak, illetve hozzákaptok kis különböző falatkákat, amik hozzáillenek ízben. Hello! Itt pedig látjátok, rengetegféle bor van, ilyen borhűtő gépekben, és itt pedig különböző mennyiségű bort tudsz kikérni. Hát ezt hiszem, ez azt mondta, hogy fél deci, ez talán 1 deci, ez pedig nem tudom pontosan mennyi, de ez egy teljes pohár bor, 13 euró, tehát ahogy látjátok, nem egy olcsó történet. És itt tök mindegy, melyik italcsomagod van, tehát még hogyha a legdrágább italcsomagod is van, ami nekünk most ezen az úton megvettük, illetve fel-upgrade-eltük az alapitalcsomagunkat a Premium Extra-ra, és még abban az italcsomagban sincs bent itt semmiféle bor, tehát itt igazából minden borért fizetni kell, ami valahol, hogyha nagyon jó minőségű borok, azok érthetőek is, de mivel az Premium italcsomagja sincs sok embernek, így ebben a bárban nagyon nem is láttam embert, aki itt ülne, és valóban borozna és borfogyasztana. Tehát itt szerintem ez egy kicsit nem átgondolt ez a koncepció, vagy még az emberek nem fogadják be annyira. Minden esetre itt nem nagyon láttam embereket. Korábban ebben a bárban, ami itt volt helyette, mindig nagyon sok ember ült. Most nyilván nem, mert nem fogyaszthatsz igazából ott semmit, csak hogyha fizetsz érte. Itt pedig megyünk a hajó hátrafelé a hajóban, a 6-os szinten, és itt van 2 főétterem, egyszer a Aurora Boreale, meg a Borealis. Hello, is it a private event now? Or? Yeah, still. Okay. So I'm not allowed to go through. No, for the meantime, Okay. maybe after 2 o'clock. Okay, perfect, thank you. Ott hátrafelé még ott van még egy étterem, ott egy ilyen panoráma ablakkal, ott is voltunk az egyik hajóúton, ez egy nagyon szép étterem. Itt is jobbra-balra étterem, ahol tudunk ebédelni, illetve hogyha olyan utasok, olyan kabinban vagy, akik ide vannak beosztva, akkor ebben az étteremben vacsorázol, és itt van az ültetős reggeli is, illetve az ültetős ebéd is, viszont itt ez minden utasnak, tehát aki ebédelni úgy szeretne, hogy kiszolgálják, azoknak itt megvan rá a lehetősége. Itt balra található a Photoshop, tehát igazából a profi fotósok, akik itt a hajón dolgoznak és fényképeket készítenek rólad, illetve ha szeretnéd, hogy fényképeket készítsenek rólad, ezt nyilván ingyenesen megteszik, mármint azt, hogy lefotóznak, de a fotókért viszont fizetni kell elég sokat. Lehet ilyen all-inclusive fotócsomagot is vásárolni, azt hiszem 100 vagy 150 euróba kerül, és akkor ezeket a fotókat nagy mennyiségben el is tudod vinni, pontosabban korlátlan mennyiségben,
Viszont, hogyha egyesével szeretnéd megvásárolni, akkor ilyen 15-20-25 euróba kerül egy darab fotó, tehát azért az elég komoly. És itt meg is érkeztünk a Galéria Euribiára, ami igazából a hajónak a szíve. Itt ez egy úgymond sétáló utca, mindenféle shoppal, mindenféle bárokkal, körbe, itt két szinten, és egy ilyen hatalmas ledes kupolával, ami több mint 100 méter hosszú. Itt balra található a jövőbeni hajóutad pult, tehát hogyha szeretnél már a következő utat lefoglalni, akkor itt ezt megteheted különböző előnyökkel egybekötve, és ezt a lefoglalt utat például a utazási irodáddal egybeköteted, tehát nem kell azon aggódni, hogy nem a szokásos utazási irodával tudod mondjuk intézni az utadat. Itt van egy francia bár, ahol csak a prémium italcsomag működik, illetve az Easy Plus, a sima alap Easy csomag itt nem működik. És itt van egy gyönyörű francia, ilyen 20-as évek, 10-es évekbeli bár. Itt pedig egy francia steakház, ahol felár ellenében nagyon finom steakeket lehet fogyasztani. Itt mindenféle shop van, ahol mindenféle drága dolgot lehet vásárolni. Itt mindenféle táskát, divattáskát, illetve valóban eléggé drága márkás táskákat is lehet vásárolni. Itt pedig nagyon komoly ékszereket és órákat, hogy látjátok, Panerai, Montblanc, IWC, Schaffhausen, stb. Bulgari. Tehát itt, akinek nagyon sok pénze van, az itt azt el tudja költeni. Illetve, hogyha valaki szereti az ilyen olcsó alkoholokat, akkor tud itt ilyet is venni. Egy üveg viszkit ilyen, nem tudom, 12 000 euróért. Nem tudom, hogy ennyiért jól esne, de akinek van erre pénze, aznak egészségére. Itt drága szivarokat lehet, illetve másfajta drága alkoholokat. Itt van egy pár ilyen olcsóság. Itt ez talán konyak, ennek ki sincs írva az ára, úgyhogy gondolom az se egy olcsó történet. Itt balra van a francia fagyizó, illetve a palacsintázó. Látjátok, egy palacsinta sima cukros, az 4,50 €, és így mennek fel az árak egészen 7,50 €-ig. Itt ki vannak rakva, hogy néz ki, amikor megkapod. Egyébként nagyon finomak. Itt pedig a fagyi, ami szintén nagyon-nagyon finom, csak ajánlani tudom. Ez a Jean-Philippe francia cukrászmesternek a márkaboltja, amit itt a hajón kialakítottak, ami szintén fizetős. Itt jobbra pedig a Jean-Philippe Chocolatier, tehát a csoki manufaktúra úgymond. Itt az üvegfal mögött készítik frissen a különböző csokoládékat, pralinéket, különböző édességeket, kekszeket. Ott van frissen készült makaronok, szintén nagyon finomak. Kóstoltuk ezeket már mind. Itt pedig egy kávézó, ahol a kávéhoz társítanak különböző csokikat, és ez itt szintén egy olyan shop, illetve kávézó, ahol nem működik semmelyik italcsomag se, és itt külön kell fizetni a kávéért, illetve a csokoládéért nyilvánvalóan, de a kávéért is
azokon a tableteken ott pedig egy tábla csokoládét tudsz összeállítani saját magad, mindenféle toppinggal, belevalóval, és ezt utána meg tudod vásárolni. Elkészítik neked frissen, belegravíroznak különböző dolgokat, és utána pedig ezt meg tudod vásárolni. Látjátok? Ez gyönyörű. Közben beindult itt a zene. Ugye itt van jobbra a cukrászda. Itt pedig a Hola Tacos and Cantina. Ez egy mexikói étterem. És itt van egy nagyon jó ajánlatuk. Itt egy ilyen all you can eat. Ki is próbáltuk. 18 euróért plusz borravalóval, tehát kb. 20 euró per fő. És az egész étlapot, amit itt láttok, állítsátok le a videót, nézzétek meg. Az egész étlapot, mindent, kivétel nélkül, szerintem majdnem mindent végig is ettünk. Ehettek olyan mennyiségben, amennyiben szeretnétek, tehát ha szeretnétek az ilyen mexikói, spanyol konyhát, akkor ezt mindenképpen ajánlom. Ha megvan az Easy Plus, vagy pedig a Premium italcsomagotok, akkor itt nagyon sokféle tekilát tudtok kipróbálni. A Premiummal ráadásul mindegyiket kivéve egyetlen egyet, valahol itt van, nem is tudom. Nem, ezt a 3 tekilát nem lehet a Premium italcsomaggal inni, az összes többit igen, és az Easy Plus-szal is ezeket szinte az összeset, sőt ezeket mind tudjátok inni. Úgyhogy ez egy nagyon hangulatos étterem, van Hola Tacos and Cantina, tényleg ilyen mexikói témájú, az egész berendezés is látjátok, a székek, a dekoráció, minden, van rengetegféle szalszájuk, amiket ki tudsz próbálni, és tényleg kirendeltük az összes szalszájukat, így a pincérnő csak nézett, hogy mi minden szalszát ki akarunk próbálni, de az összeset kipróbáltuk, azt hiszem 10 különböző volt, és azt nachóval lettük végig, akkor rendeltünk quesadillát, rendeltünk nachót, ami ugye hússal, meg minden ele van öntve, meg rengeteg takót ettünk. A takók egyébként ilyen pici, szinte ilyen 2 falat az egész, és abból rendeltünk, nem is tudom, vagy 20-30-at, és azt tettük. Fantasztikusan jó volt az étterem. Látjátok itt ez a sétáló utca, az Euribia butik. Itt különböző ruhákat tudtok vásárolni, hogyha szeretnétek. Itt vannak napszemüvegek, különböző márkás napszemüvegek, különböző márkás órák. Tehát, hogyha pénzt szeretnétek költeni, akkor itt ezt meg tudjátok tenni. Itt ez kifejezetten egy óraüzlet. Mondjuk itt nem a legdrágább órák vannak, a legdrágább órák azok az előző helyen voltak, amit már mutattam. Itt pedig a ruhás részleg, ahol ruhákat, cipőket, táskákat tudtok vásárolni. Ez mind ilyen magasabb minőségben, tehát ilyen Lacoste, Ralph Lauren, ilyesmi márkákat kell elképzelni. Itt a túloldalt pedig itt van a bár Euribia, tehát ugye a hajó neve után van elnevezve. Itt este itt el van ez a felület itt pakolva, és itt egy táncparkett van, és itt is látjátok sok ülőalkalmatosság, és itt is tudjátok az italokat, koktélokat élvezni. Itt van pár hely, ahol ablak is van kilátással, úgyhogy ez is egy nagyon szuper bár. Ugye most sokan szállnak föl Kielben, itt állnak a dolgozók mind, akik különböző ajánlatokat szeretnének eladni az utasoknak. Többek közt az italcsomagokat, vagy pedig a speciális éttermeket, ugye, ahol fizetni kell az ételekért. Ott vannak ilyen különböző csomagok, hogy mondjuk 2-3 étteremben tudtok egyszerre, vagy egymás után mondjuk enni különböző napokon, és akkor azok a kedvezményes áron meg tudod vásárolni. Itt pedig a Delphi színház, ez pedig egy durván 1000 fős színházterem,
ahol esténként előadások mennek, és minden este egy más színházi előadást tudtok élvezni, és igazából ezzel is el tudjátok az estét tölteni, hogy elmentek egy színház előadásra. Látjátok, igencsak nagy színházteremről van szó, de nyilván itt nem fér az összes utas, tehát ugye itt körülbelül az utasoknak így az egyharmada, vagy kb. Egyharmadának van hely, a többi utas az nem fér be egy ülésre, ezért a színházi előadásokat is egy nap, azt hiszem, vagy kétszer, vagy háromszor. Kétszer biztos, hogy leadják, de talán háromszor is, hogy a lehető legtöbb utas el tudja jönni, és meg tudja nézni a színházi előadást. Most megyünk, újra kimegyünk. Ugye itt most a 6-os szinten vagyunk, és itt igazából a 6-os szint itt véget is ért, tehát itt ez a hajó elejében van ez a színház. És most megyünk, és fölmegyünk egy szinttel följebb, vissza a 7-es szintre. És itt a 7-es szinten, ugyanúgy a hajó elejében. Hello! Thank you! Azt hiszik, hogy most szálltam föl. Itt pedig az MSC Aurea Spa, tehát a wellness részlege a hajónak. Itt különböző szép kozmetikai termékeket tudtak vásárolni. Hello! Fine, thank you! Itt a recepciója. Hello! Van a spának a bejárat, egy különböző masszázsokat tudtok foglalni. Itt a barbershop. Oh yeah, okay. Itt van a körömstúdió, meg a termál részleg. Itt nyilván nem lehet az embereket videózni. Ezt mondta most a hölgy. Van egy külön shopjuk, ahol különböző kozmetikai termékeket tudtok vásárolni, de itt nyilván ezt nem tudom nektek bemutatni, mert itt emberek vannak, úgyhogy erre sajnos nincs lehetőség. De nagyon szép, modern wellness részleget kell elképzelni. Ide a belépés a Yacht Club utasoknak, illetve az Aurea élményt, tehát az Aurea kabinokban megszálló utasoknak van úgymond ingyenes belépése, vagyis hát a belépés az tartalmazza már az ő útjuknak az ára. Illetve, hogyha valaki mondjuk az MSC Voyagers Clubnak a tagja, akkor van egy héten egy 1 órás session, amit előre le kell foglalni, és akkor be lehet menni ebbe a termál részlegbe. Ez egyébként a TV stúdió és bár. Itt ez egy ilyen igazából ilyen TV stúdió témában berendezett bár, ahol esténként itt például szokott lenni karaoke, illetve különböző betélkedőket csinálnak itt, és ez egy nagy bár. Igazából kicsit el van dugva, egy ilyen nagy üvegfront előtt van, de mindig sok ember ült bent, amikor ide benéztem, de én személy szerint itt például nem voltam most azon az úton egyszer sem, de ez is egy nagy bár, sok ülő alkalmatossággal, itt is lehet italokat fogyasztani, és esténként különböző programok vannak, amiket itt lehet itt élvezni. Itt pedig jövünk át a túloldalra, itt pedig a brit pub van, a Masters of the Seas névre hallgat. Tehát látjátok a stílust, ami alapján ezt a bárt berendezték. Egyébként ez az egyik leghangulatosabb bár, az egyik kedvencem, több okból is. Egy az, mert szeretem Írországot, Angliát, és ezeknek a puboknak a hangulatát. Látjátok itt is, teljesen ez a sötét berendezés, sötét fa mindenhol,
és tényleg a hangulat az abszolút olyan, mint hogyha valahol Írországban vagy Angliában lennél. Esténként itt szokott lenni élőzene, és általában egy gitáros van itt, és itt rengeteg sörük van. Látod látjátok ott a pultnál, ott van rengeteg üveges sör, és ezek mind olyan sörök, amik itt nekik van is készleten, tehát itt ezeket a söröket tudod inni. Tehát itt körülbelül 50 üveges sörük van, illetve itt van még 12 csapolcsör is. Van egy gyönyörű részcsapon csapolják, és ez az összes sör is, ez mind van is, tehát ezeket végig próbáltuk az összeset. És látjátok, a berendezés az tényleg teljesen autentikus. Itt vannak ilyen nagyon jó boxok, ahol, hogyha mondjuk egy jó társaság van, be lehet ülni együtt, és egy pár sör mellett el lehet beszélgetni. Itt van ilyen nagy box is, itt akár ilyen 8-10 ember is el tud ülni. Itt szokott ülni mindig a gitáros. Itt van még egy ilyen nagy box, tehát itt is sok a férőhely, és itt is teljesen más a téma szintén, tehát szintén egy másfajta szórakozási lehetőség. Most megyünk tovább. Ott elől pedig, ha látjátok, ott az a narancsárgán látszik, az pedig az ázsiai étterem, illetve a japán étterem. És itt a sushit, illetve teppanyakit, illetve ami most új, az a robatayaki, ez végül is egy ilyen japán barbecue-ról van szó. Itt készítik előtte frissen a sushit, pont ma ettünk itt, úgyhogy nagyon finom. Nagyon finom volt a sushi, illetve a teppanyakit már más hajókon próbáltuk, azt is csak ajánlani tudom. Az is borzasztóan finom, és nagyon-nagyon jó minőségű alapanyagokkal dolgoznak. Ugye ez a Kaito Teppanyaki nevezetű étterem. És itt vannak ilyen nagy grillasztalok. Hello! Yes, I'm back! Hello! Hello! Hi! Látjátok, ilyen hatalmas asztalok. Ő volt a pincérünk ma. Bye! És itt vannak, látjátok, itt az étlap, különböző ez a teppanyakinak a különböző menüi, amiket lehet venni, és akkor, hogyha mondjuk fizet 59 eurót, és akkor ez az étlap, amit kapsz, tehát ezeket fogják neked felszolgálni egymás után. A másik étlap az pedig ez a robatayaki, tehát ez a japán barbecue, illetve a sushi étlap. Itt is 45 euró a dining experience, és akkor ezeket tartalmazza az ár, és akkor itt ezekből, attól függ, hogy melyikekről van szó, még mit tartalmaz, választhatsz különböző dolgokat, és ez az a dining experience-nek a része, vagy pedig egyesével is vásárolhatod az ételeket. Mi most ezt csináltuk a sushinál, hogy rendeltünk pár ilyen futomakit, meg rendeltünk egy ilyen saslikot például, és akkor így ettük, és akkor nem a dining experience vettük meg 3-szor, hanem így ilyen egyesével vettük össze az ételeket, de attól függ, hogy kinek mekkora az étvágya, ki mennyit szeretne enni. Mi nekünk nem volt annyira nagy étvágyunk most, vagy nem voltunk annyira éhesek, úgyhogy most igazából csak ilyen egyesével vettük, de hogyha nagy az étvágyad, ha nagy az étvágyad, akkor igazából az experience-et is megveheted, és akkor nagyon sok ételt kapsz egyszerre tényleg, tehát utána szétpukkansz szinte. Most érkezünk ide a 7-es szintnek a vége felé most már, újra itt vagyunk az átriumban, és itt van ez a champagne bar, tehát a francia pezsgő bár. Most ez még itt nincs nyitva, ez mindig csak este nyit ki, és itt ennél a bárnál főleg szinte csak francia pezsgőket szolgálnak föl, illetve azokba a különböző koktélokba belekeverve. Itt vagyunk ugye újra az átriumnál, most már a sétáló utcának újra visszaértünk a másik felére, és itt van ez a
francia pezsgőbár, ez a Champagne Bar. És itt, ahogy mondtam, itt ezeket a nagyon drága francia pezsgőket szolgálják föl, tehát itt sem érvényes a prémium extra italcsomag se, kivéve egyetlen francia pezsgőre. Egy francia pezsgő benne van az árban, de az összes többiért fizetni kell, illetve rá kell fizetni. Most pedig érkezünk a kaszinóhoz, amit most meg tudok mutatni, mert nem megy a hajó, tehát ugye most zárva vannak a játékasztalok, meg a játékgépek, tehát úgymond senki nem tud játszani, tehát itt ezt most meg tudom mutatni nektek. Itt a bejárat, ahogy látjátok, nyilván kaszinós témában dekorálva. És itt nyilván akik ilyennel szeretik tölteni az idejüket, azok itt ezt megtehetik. A játékgépeken, rulettasztalokon, blackjack asztal, stb. Én 20 eurót játszottam el a ruletten, elvesztettem, úgyhogy annyi elég is volt. De aki ilyen szórakozást szeret, vagy esetleg tudja a trükköt, hogy hogyan lehet sok pénzt nyerni, ami szerintem nincs trükk, de vannak akik szeretik ilyennel tölteni az idejüket, úgyhogy erre is van itt lehetőség. Nyilván ez egy nagy pénz szerzési lehetőség a hajótársaságnak, hogy egy ilyen kaszinót üzemeltetnek. Ennek nyilván megvan az oka, hogy ez egy ilyen hajón megtalálható. És itt most a 7. szintnek a végére ide is értünk. Ez a Carousel Lounge. Ez úgymond az egyik legimpozánsabb része a hajónak. Ez a Meraviglia Plus osztályú hajó, ugye ez a MSC Euribia, és azt kell tudni, hogy mikor a legelső hajójuk, a Meraviglia elindult, akkor egy kooperációjuk volt, egy együttműködésük volt a Cirque du Soleil-el, erről már biztos hallottatok, és ezek a Cirque du Soleil előadásokat itt adták elő ebben a teremben. Ezt a bárt kifejezetten a Cirque du Soleil-nek alakították ki. Látjátok itt mindenféle világítás, mindenféle hangfalak, stb. Itt van egy hatalmas nagy képernyő, ami onnan a hajó egyik feléről ilyen hullámos formában egészen a másik oldalra átmegy, és ezekben a termekben adták elő ezeket a Cirque du Soleil előadásokat, de ugye sajnos a Covid alatt a Cirque du Soleil csődbe ment, és egy más tulajdonos gárdához került, és ez a kooperáció megszűnt, úgyhogy a régebbi Meraviglia, meg Meraviglia Plus osztályú hajókon most ott másféle előadások vannak. Ezt a hajót meg ugye ezt most építették, egy éve adták át, ugye már Covid után, és ezt pedig már eleve úgy alakították ki ezt a helységet, hogy itt most már nincsen színpad, meg nincsen itt ilyen hatalmas lift, meg minden, ami ugye ehhez tartozott, ehhez a cirkuszi pódiumhoz, hanem itt ugye már egyből egy ilyen bárként alakították ki. A régi verzióban is voltak székek, meg mindenhol ülések, meg asztalok voltak, mert lehetett itt vacsorázni is az előadás mellett, viszont most már ezt átalakították teljesen egy ilyen hatalmas bárra, és látjátok, körbe ilyen 270 fokban végül is hátrafelé a hajóról kilátás nyílik, és innen van igazából az egyik legszebb kilátás. Amikor mentünk végig a fjordokon, hajóztunk kifelé onnan, akkor borzalmasan szép volt innen a kilátás, és itt pedig a két oldalán ennek a lounge-nak, itt, illetve ott a túloldalán, ez a Carousel Terrace van, és itt igazából dohányozni lehet. Még igazából itt is vannak kint asztalok, meg pultok, ahova ki lehet ülni, és akik dohányoznak, azt itt ezt meg tudják tenni, és ide is nyilván a pincérek kijönnek, itt is szolgálnak italokat, és igazából itt egy ilyen unalmas résszel fejezzük be ezt az egész hajótúrát, mert igazából végigértünk a hajón, de látjátok, hogy itt pedig ez az evakuáló fedélzet, ahol a mentő csónakok találhatók, és látjátok, itt állok mellettük, ezek tényleg ilyen buszméret. Na, közben betelt a tárhelyem, úgyhogy itt kamerát kellett cserélnem, de szerencsére végig is értünk a hajón, úgyhogy ez lett volna a MSC Euribia
hajótúrám, vagy így igazából így ez az átsétálás a hajón. Remélem tetszett nektek. Hosszú videó lett, de szerintem megérte. Itt legalább most részletesen végig tudjátok járni a hajót, úgymond, és látjátok, hogy hogy néz ki, és tényleg mennyi ideig tart, még az ember egy normális gyalogtempóban körbeér minden részén a hajónak. Úgyhogy ha tetszett a videó, kérlek nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, és kérlek kövessetek Facebookon, ott is Herceg Huba, a hajózó diák néven vagyok fent. A következő videóig pedig sziasztok!